Sziasztok, Misi vagyok. Az Elite jó voltából hozzám került az Asus tavalyi felső középkategóriás csúcsmodellje, a ROG Strix G18 2024-ből. Az a kérdés, hogy megéri megvenni még idén ezt a gépet? Nézzük meg. Kezdjük a külsővel. A ROG Strix G18 egyértelműen a gamer vonalat képviseli. Masszív, mégis letisztult dizájn, azonnal árulkodik arról, hogy ez nem egy szokványos laptop. A nálam lévő gép az Eclipse Grey színt kapta, ami egy gyönyörű mély mat szürke árnyalat. Ezen felül a ROG logo és a jellegzetes diagonális mintázat is szépen megjelenik, rendkívül prémium hatást keltve. Az alsó részen található az Aura Sync Light bar, pedig csak rátesz egy lapátra az RGB hangulatra. Az anyaghasználat kiváló, érződik rajta a minőség, amikor kézbe vesszük. Bár nagy egy 18 üveges géphez képest, a hordozhatósága meglepően jó, de persze nem egy ultrabook. Kijelzőnk egy 18 üveges ROG Nebula Display, QHD plusz felbontással, 240 Hz-es képfrissítéssel és 3 millisekundumos válaszidővel. Mit jelent ez? Hihetetlenül éles kép, folyékony mozgás és élénk színek. Az 500 nits fényerő is bőséges, és a DCI-P3 100%-os szintén lefedettség azt jelenti, hogy nem csak játékra, hanem akár grafikai munkára, videószerkesztésre is tökéletesen alkalmas, egyszerűen gyönyörű nézni rajta mindent. Viszont ezt a kijelzőt meg is kell hajtani valamivel. A nálam lévő modellben az Intel Core i9-14900 HX processzor található, illetve társul mellé még egy RTX 4070-es. Továbbá van még 16 GB DDR5-ös RAM-unk és 1 TB-os Gen 4-es SSD-nk. Az utóbbi kettő bővíthető, amire szerintem szükség is lesz. Kipróbáltam néhány játékot, meg lefutottam pár szintetikus benchmarkot. Nézzétek meg! Fontos a hűtés is egy ilyen gépnél, az Intelligent Cooling 3 ventilátoros rendszere fantasztikusan dolgozik. Igen, terhelés alatt hallani fogod, de a hőmérsékletek meglepően alacsonyak maradnak még hosszú játékmenet során is, ami kulcsfontosságú. A billentyűzet egy gamer laptopnál elengedhetetlen. A ROG Strix G18 teljes méretű háttérvilágítású billentyűzetet kapott, RGB világítással, persze Aura Sync kompatibilis. A gombok kényelmesek, leütési út ideális, és a numerikus pad is hasznos, gépelés és játékra is kiváló. A tapipad kellően nagy, precíz, a multitask gesztusokat is támogassa, de mindenképp kell egy egér egy ilyen géphez. A portválaszték is bőséges, van itt minden: USB-C, Thunderbolt 4-jel, USB-A, HDMI 2.1, Ethernet, mindent megtalálsz, amire szükséged lehet a külső kijelzők perifériák csatlakoztatásához. Az akkumulátor egy ilyen teljesítményű gépnél mindig kompromisszummal jár. Ebben a modellben egy 90 Wh található, ami videózásra, filmezésre 2-3 órát simán kibír, de hogyha játszani akarsz, akkor dugnod kell. Mármint, hogy a töltőt meg kell dugnod. Értitek? Összegezzünk. Megéri megvenni 2025-ben még ezt a gépet? Határozottan igen. Miért? Nagyon jó kijelzőt kapunk, prémium anyaghasználatot, és egész jó hardvert is. 2 negatívumot tudok mondani, az a 16 GB RAM és az 1 TB-os SSD. Ezt mindenképp kell bővíteni, hogyha a jövőbiztos gépet akarunk. Más nem tudok rosszat mondani róla. Köszönöm az Elite-nak, hogy megkaphattam ezt a szép kis gépet. A hasonló gépek érdekelnek, nézzetek náluk szét az oldalon, linket hagyok a leírásban. Én Misi voltam, sziasztok!